Akció, vígjáték és felejthetetlen kémia. Ezt kínálja a csúcsformában. De az idő senkit sem. Kímél még a hollywoodi sztárokat sem, 25 év után némelyikük hihetetlen magasságokba jutott. Másokat tragédiaért, néhányan pedig egyszerűen eltűntek a reflektorfényből. El sem hinnéd, mennyit változtak. Tudd meg! Chris Tucker James Carter nyomozó szerepében hangos, gyorsbeszédű, ellenállhatatlan Carter nyomozó a csúcsformában mindent megtestesít, ami Chris Tucker a való életben elbűvölő vicces és kiszámíthatatlan. 1998-ban mindössze 27 évesen Tucker a péntek 1995 egyik közkedvelt sztárjából Hollywood egyik legjobban fizetett színészévé vált. Mire a csúcsformában? 2 megjelent már 20 millió dollárt keresett filmenként, amit általában Tom Cruise-nak tartanak fenn. De a hírnév kegyetlen tud lenni. Tucker fényűző életmódja nem tudta kifizetni a csekkeket, magánrepülők, villák, luxusautók, kidobott. A 2000-es évek végére az adóhatóság 14 millió dolláros adószámlával kopogott be. Brutális volt a kegyvesztettsége. Elkobozták a házait és úgy rángatták be a címlapokra, mint egy újabb hollywoodi sztárt, aki képtelen érvényesülni. Az sem segített, hogy mindenhol viccesnek kellett lennie. Tucker bevallja, csapdába esettnek érezte magát, képtelen volt megfelelni az emberek elvárásainak egy megállás nélküli komikus fellépéssel. Kapcsolatban hírnevének csúcsán visszavonult Hollywoodból, ehelyett keresztény hite. Stand-up comedy és csendesebb színpadok felé fordult, ahol a reflektorfény nem volt olyan fényes. Karrierjét apró, de elismert szerepekkel próbálta újjáépíteni, mint például a Silver Linings Playbook. 2012, de Chris Tucker, aki egykor a filmipar legjobban fizetett komikusaként írta be magát a történelembe, soha nem érte el ezt a csúcsot. Chris Tucker James Carter nyomozót alakította a Rush Hour 1998 című filmben, amikor mindössze 27 éves volt. Most 54 éves, még mindig stand-up comedit ad elő, egyszerűbb életet él, és a becsült nettó vagyona 5 millió dollár. Tom Wilkinson Thomas Griffin és Yuntao szerepében. Emlékszel a csúcsformában szereplő menő, gonosztevőre, a sármos diplomatára, akiről kiderül, hogy a könyörtelen Yuntao, ő Tom Wilkinson. De sima hangja és brilliáns színészi játéka mögött Wilkinson karrierjét sokkal mélyebb nehézségek jellemezték, mint a szerepei, amiket játszott. Nem, luxusba született. A háború utáni Angliában szűkös anyagi körülmények között felnőve saját erőfeszítései révén küzdötte fel magát a színészi ranglétrán. A színpad jelentette számára a menekülést, de a siker iránti nyomás sosem enyhült. Évekig vállalt kisebb, nem dedikált szerepeket, miközben nézte, ahogy társai felemelkednek. Csak 1997-ben a The Full Monty című filmben ismerték el tehetségét, BAFTA-díjjal. A siker azonban nem törölte el a fájdalmat. Diana Hardcastle színésznővel kötött házassága boldog volt, de szívfájdalmat követően gyermekük elvesztését, vetélés miatt majd más családi tragédiákat is átéltek, amelyek majdnem a színészet feladásának szélére sodorták. Még az Oscar jelölést kapott A hálószobában és a Michael Clayton című filmekben való szereplése után is Wilkinson a színfalak mögött küzdött a depresszióval. Szívét, lelkét beleadta munkájába, eljátszotta Benjamin Franklint a John Adamsben, Carmine Falconét a Batman kezdődik című filmben és számtalan más szerepet, amelyek sokoldalúságát bizonyították. Az intenzív munka azonban megtette hatását az egészségén. Az évekig tartó dohányzás, stressz és a hosszú felvételek iránti hajsza megnyomorította a testét. Tom Wilkinson alakította Thomas Griffint alias Yuntaót az 1998-as csúcsformában, amikor a férfi 50 éves volt. 2023-ban 75 éves korában hunyt el szívrohamban ragyogó karriert, tragédiát és becsült 12 millió dolláros nettó vagyont hagyva maga után Jackie Chan alakítja Lee felügyelőt. Azt hiszed, a siker könnyen jön. Ha a világ legendának nevez Jackie Chan esetében az ellenkezője volt igaz. Amikor a csúcsformában 1998-ban világsztárrá vált. 44 éves volt és több törött csontja volt, mint a legtöbb.
Kaszkadőrnek, mire nyugdíjba vonul. Hollywood. Látta a mosolyt, az akrobatikát, a kecsességet, de nem látták a fájdalmas, álmatlan éjszakákat. Ázsiában már akkor is fényes karriert futott be olyan filmekkel, mint a Részegmester és a Rendőrtörténet, amelyek közismertté tették. Az amerikai piacra való betörés azonban nehéznek bizonyult korai filmjei, mint például a Védelmező. Megbuktak, ami zavarba hozta, és azon tűnődött, hogy vajon a nyugat valaha is elfogadja a stílusát. Csak a Bronxban a Dübörgés, majd a Csúcsformában című filmek robbantották ki az ajtót, amivel Jackie igazán meghódította Hollywoodot. De nagy árat. Kellett érte fizetni 1986-ban az Isten páncélja forgatása. Közben leesett egy fáról, és olyan súlyosan eltörte a koponyáját, hogy kis híján meghalt. 2002-ben a Medál forgatása közben egy rosszul időzített mutatvány miatt eltörte a bokáját, és hátsérülést szenvedett. A testem minden porcikája megsérült, mondta egyszer. A képernyőn megjelenő nevetés egy férfit rejtett, aki a testéért fizetett. Még a siker sem tudta lecsillapítani a vihart, botrányt követett, házasságtörésének 1999-es beismerése kis híján tönkretette a családját. Évekkel később fia JC drogügyi letartóztatása apaként szégyent hozott rá. Chan bevallotta, hogy a személyes kudarcok elől menekülve temette el magát a munkába, és ezek a döntések kísértették. Jack Chan 44 évesen alakította Lee felügyelőt a Csúcsformában 1998. 71 évesen is aktívan színészkedik, és jótékonysági munkát végez, vagyona körülbelül $400 millió. Tony Leung, Chiu Wai-shang szerepében. Emlékszel Shangra, a hidegvérű, szinte verbális bérgyilkosra a Csúcsformában? Ez volt Tony Leung áttörése a filmvásznon. De az igazság az, hogy a hollywoodi útja nem volt könnyű. Az 1970-ben New Yorkban született Tony Leung gyakran találta magát ugyanolyan küzdelemben, mint más ázsiai-amerikai színészek. Hollywood ritkán kínált más szerepeket, mint verőlegényeket, technikai szakértőket vagy gonosztevőket. Még akkor is, amikor lenyűgözte a mesterséges intelligencia. A mesterséges intelligencia majd később az X-Men és az utolsó összecsapás című filmekben tudta, hogy ezeket a szerepeket az iparág képzelete, nem pedig a tehetsége szabja meg. A frusztráció megviselte a mentális egészségét. Magában bevallotta, hogy az állandó pipálgatás és a lehetőségek hiánya hosszú önbizalom hiányrohamokba taszította. Sok társával ellentétben évekig nem nősült meg, mert úgy gondolta, hogy nem tudja egyensúlyban tartani a családot a színészet bizonytalanságával. Leung mégis megtalálta a módját, hogy ragyogjon. Miles Strom szerepe a Lost című sorozatban világszerte rajongó tábort szerzett neki, majd később az HBO iparban is újra értelmezte magát a könyörtelen bankár Eric Tao szerepében, ami végre segített neki megszabadulni a kliséktől. Ezek a kiemelkedő pillanatok bebizonyították, hogy többre is képes, de nem tudták eltörölni az évek küzdelmének emlékét. Ken Leung 28 évesen alakította Shangot a Csúcsformában 1998. Most 55 éves New Yorkban él, független filmeket készít és fiatal színészeket mentorál, vagyonát pedig körülbelül $2 millió becsülik. Chris Penn Clive Cudd szerepében. Lehet, hogy nem emlékszel. Clive Cuddra a Csúcsformában című filmből még akkor sem, ha csak egy mellékszerepet játszott, de Chris Penn, a karakter mögött álló férfi, mindenhová magával vitte a hollywoodi nevet. Sean Penn öccseként Chris mindig is tehetséges és elkötelezett volt, de mindig háttérbe szorult karrierjének fénypontjai, a ragyogó pillanatait mutatják be. A Reservoir Dogs 1992 című film erős karakterszínészként mutatta be, olyanként, aki erőfeszítés nélkül képes megnyerni a szíveket. De a színfalak mögött Penn keményebben küzdött a démonokkal, mint bármelyik másik szerepében. A drogok és az alkohol jelentette a menekülését. Miután 1997-ben letartóztatták ittas vezetésért, egyre mélyebbre süllyedt a függőségben, kokaint keverve vényköteles gyógyszerekkel. Súlya több mint 136 kg-ra hízott, ami komoly szívproblémákat okozott. Hollywood felismerte tehetségét, de a káoszt is észrevette. Főszerepek sosem születtek, csak kisebb szerepek, és még azok is nehezen voltak elérhetőek. 2006. januárjában, 40 éves korában Chris Pennt holtan találták otthonában.
Az előzetes rendőrségi jelentés szerint szívmegnagyobbodása volt, amelyet az évek óta tartó szerhasználat súlyosbított. A szervezetében még mindig volt kokain és más drogok. Egy olyan férfi számára, aki Quentin Tarantinoval osztozott a képernyőn, csendes véget ért a sorsa. Chris Penn Clive Coddot alakította a csúcsformában 1998, amikor Codd mindössze 33 éves volt, 2006-ban 40 éves korában hunyt el körülbelül $1 millió nettó vagyont, és egy olyan örökséget hagyva maga után, amelyre tragikusan eltékozolt tehetségként emlékeznek. Elizabeth Pena. Tanya Johnson nyomozó szerepében. Elizabeth Penában olyan tűz lobbantja fel a tekintetét, ami bármelyik képernyőt képes megvilágítani. A csúcsformában Tanya Johnson nyomozó szerepében jeleskedett Jackie Chan és Chris Tucker oldalán. De a képernyőn kívül sokkal nehezebb küzdelmet kell megvívnia egy olyan iparágban, amely ritkán adja meg a latin nőknek a megérdemelt tiszteletet, vagy szerepeket. A La Bamba című filmben elért áttörése bebizonyította, hogy képes érzelmeket és erőt vinni egy történetbe. Hollywood mégis gyakran megpróbálja felszínes sztereotíp szerepekbe beskatujázni. Pena nem az a fajta, aki ezt tétlenül teszi. Kitaposta a saját útját, sőt az amerikai rendezők céhének egyik első latin tagja lett. Merész lépés volt, de folyamatos elutasítással és nehézségekkel járt. Mindennek a súlya megviselte. 40 éves korára a beskatujázottság okozta frusztráció és fájdalom felemésztette. Az alkohol meneküléssé vált a frusztráció elnyomásának. Eszközévé még akkor is, ha csendben tönkretette az egészségét. Az az iparág, amelynek az életét szentelte, soha nem fogadta be igazán úgy, ahogy kellett volna. Elizabeth ennek ellenére tovább dolgozott Mirage hangjaként, melegséget és karizmát hozott a hihetetlen családba, és olyan állandó tévés szerepeket talált, amelyek ragyogóvá tették. De a magánéletében kimerült volt. Az állandó küzdelem azért, hogy komolyan vegyék, kimerítette a lelkét, és a teste megfizette az árát. Elizabeth Pena 39 évesen alakította Tanya Johnson nyomozót a csúcsformában 1998-2014-ben 55 éves korában hunyt el alkoholizmus szövődményei miatt, körülbelül $2 millió nettó vagyont és a latin-amerikai képviseletért. Folytatott küzdelem úttörőjeként betöltött szerepét hagyva maga után, de élete végéig szenvedett a küzdelem fájdalmától. Shima Han-san konzul szerepében. Észrevetted már, hogy egyes színészek soha nem kapják meg a megérdemelt szerepeket. Ez Shima valósága évtizedek óta. Amikor a csúcsformában szerepelt Han konzulként, a történet középpontjában álló befolyásos diplomata és apa figuraként Hollywood még mindig ázsiai fickóként látta őt, nem pedig mélységgel, hatással és éveknyi színészi tapasztalattal rendelkező főszereplőként. A 90-es években a mainstreambe való betörés olyan volt, mintha újra és újra falba ütköztünk volna. Nem számított, mennyire kifinomult volt a színészi játéka. A casting rendezők ugyanazokat a monoton szerepeket adták neki, gengszterek, névtelen gonosztevők vagy csendes segédek, alig vagy egyáltalán nem hangosak. Még azután is, hogy nagy port kavart a Csendes Amerikai című filmben, majd elismerő kritikákat kapott az Érkezés című filmjéért, a filmipar üzenete. Látszólag ugyanaz maradt, szerepelhet, de soha nem vezethet. Ez az elutasítás ördögi köre teljesen kikészítette a 40-es évei elején Shima bevallja, hogy depresszióba esett és azon tűnődött. Vajon megéri-e egy egész életnyi színészi pályafutás? Nem a fizetésről van szó, ő végzi a munkáját. De az elismerés hiánya, az az érzés, hogy mellékes dologként bánnak vele, megfosztotta attól a méltóságtól, amelyre minden művész vágyik. Vannak fénysugarak. Egy visszatérő szerep a 24 című sorozatban stabilitást és tiszteletet hozott számára, míg Denis Villeneuve Arrival című filmje bebizonyította, hogy magabiztosan tudna szerepelni egy nagyszabású hollywoodi produkcióban. Ezek a pillanatok emlékeztették arra, hogy még mindig van mit nyújtania, még akkor is, ha a filmipar gyakran úgy döntött, hogy nem ismeri el ezt. De ahogy mondja az elfeledettség sebei, soha nem gyógyulnak be teljesen. Sima Harmincsat évesen alakította Han Shanlong konzult a csúcsformában 1998.
2025-ben 63 éves. Csendesen él Kaliforniában, fiatalabb ázsiai színészeket vezet olyan lehetőségekhez, amilyenek neki soha nem voltak, és a becsült nettó vagyon $3 millió. Philip Baker Hall, William D.L. kapitányként. Észrevetted már, hogy egyes színészek minden filmben feltűnnek, de sosem kapják meg a megérdemelt elismerést. Ő Philip Baker Hall. A 60-as évei végén járt, amikor D.L. kapitányt játszotta a csúcsformában, és évtizedeket töltött azzal, hogy Hollywoodban megbecsülésért küzdjön. Hall együttműködése. Paul Thomas Andersonnal, a Hard Eight-tal, a Boogie Nights-szal és a Magnóliával végül kritikai elismerést hozott neki. De addigra már veterán színész volt, aki még mindig küzdött azért, hogy kiszabaduljon a mellékszereplői szerepből. A filmipar gyakran figyelmen kívül hagyta tehetségét, még a Truman Show és a The Insider című filmekben eltöltött emlékezetes szerepei után is karrierje hosszú volt, de a vele járó fájdalom is. Az évekig tartó dohányzás idős korára tüdő tágulatot okozott nála, barátai szerint utolsó éveit betegség, magány és a sok kortársa túlélésének gyásza töltötte ki, még az első házasságát is. Hall mégis soha nem hagyta abba a munkát. Szerepeket vállalt a Zódiákusban, az Argóban, sőt olyan vígjátékokban is, mint a mindenható Bruce, és a romló egészségi állapotával küzdött, hogy forgatáson maradhasson. A színészet több volt számára, mint munka. Ez a túlélés módja egy módja annak, hogy megküzdjön a magánéletében uralkodó csenddel. Philip Baker Hall alakította William D.L. kapitányt a csúcsformában 1998-ban, amikor 67 éves volt. 2022-ben 90 éves korában hunyt el tüdőtágulatban, körülbelül $1,5 millió nettó vagyont hagyva maga után, és Hollywood egyik legelismertebb, mégis alulértékelt színészeként örökséget hagyva maga után. Max von Sydow, mint Vang Reinhardt. Nem minden legendás karrier mentes a fájdalomtól. Max von Sydow, aki Reinhardtot alakította a csúcsformában. 3. A mozi egyik legnagyobb mestere. Mégis a kamera mögötti élete a magány és a veszteségek világa volt, amit semmilyen díj nem tudott volna kompenzálni. Svédországi karrierjét Ingmar Bergman a 7. pecsét című filmjével kezdte, amely azonnal ikonná vált. De a küzdelem csak akkor kezdődött, amikor Hollywoodba került. Még az Ördögűző és a Minority Report után is gyakran alakították gonosztevőt vagy rideg öregembert. A klisékhez kötöttség okozta frusztráció évtizedekig kísértette. Minél tovább dolgozott, annál több barátját temette el. Ingmar Bergman legközelebbi munkatársa meghalt, magára hagyva von Sydowt. Bevallotta, hogy idősebb korában magányosnak érezte magát, csendesen élt Franciaországban, távol a reflektorfénytől, amely egykor dicsőítette őt. Még egészségi állapota romlásával is keményen dolgozott, közel 80 évesen. Szerepelt a Trónok harcában a háromszemű holló szerepében, és Emmy-díjra jelölték. Az elismerés mögött azonban egy tüdőtágulattal küzdő férfi állt, akit az a szomorúság sújtott, hogy sok társát túlélte. Max von Sydow alakította Vang Reinhardtot a csúcsformában. 2007 című filmben, 78 éves korában, 2020-ban 90 éves korában hunyt el, Franciaországban becsült nettó vagyonát, és egy színes, de keserű örökséget hagyva maga után. Rosalind Sanchez Chong vagy Isabella Molina. Azt gondolhatnánk, hogy a szépség garantálja a sikert Hollywoodban, de Rosalind Sanchez számára ez szinte átok. Amikor Isabella Molina szerepében szerepelt a Csúcsformában 2 című filmben, a közönség csak a csillogást látta. Amit viszont nem láttak, az a Puerto Ricói színésznő folyamatos küzdelme az előítéletek ellen. A hajós kirándulás, majd a játékterv után Sanchez rájött, hogy az iparág eldöntötte, milyen szerepeket kellene játszania. A csábító mellékszerepek ritkán kapnak főszerepeket. Még a legnagyobb sikerét, a Csalók a szobalányokat is bírálták, a sztereotípiák erősítése miatt, és a nyomás rá nehezedett. A teste is ellene fordult. Az endometriózissal és petefészek cisztákkal vívott évekig tartó küzdelem fájdalmakat okozott neki, és romba döntötte a természetes gyermekvállalás reményeit.
Az in vitro megtermékenyítés, a vetélések és az invazív műtétek az élete részévé váltak, miközben elvárták tőle, hogy mosolyogjon a vörös szőnyegen. Első házassága 2001-ben omlott össze, ami egy újabb szívfájdalommal járt, amit a karrierbeli csalódás súlyosbított. Aztán Eric Winterrel számtalan meddőségi kezelésen ment keresztül, mielőtt végre 2 gyermeke született. Nyíltan beszélt erről a küzdelemről, de akkoriban évekig hallgatott, gyászolt és nyomás nehezedett rá, hogy úgy dolgozzon tovább, mintha mi sem történt volna. Rosalind Sanchez 28 évesen alakította Isabella Molinát a Csúcsformában, 2001 című filmben, 2025-ben. 52 éves, még mindig színészkedik és filmeket készít. Los Angelesben él, és a vagyonát becsült értékben $14 millió becsülik.